Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Örülök, hogy újra találkozhatunk, és ezen a vasárnapon ismét együtt imádkozhatunk. Ma Szűz Mária születésnapját is ünnepeljük, ezért Mária énekkel kezdtük a szentmisénket. Kérjük Mária oltalmát mindannyiunkra. E szentmisét Isten népért szeretném felajánlani, és imádkozunk Ferenc pápáért is, aki Bátaszéktől elég távol van most útja során, Pápua Új-Guineába utazott, és ott hirdeti az örömhírt, Jézus szeretetét. Imádkozzunk érte is. Szeretettel köszöntöm a Tolnatáj televízió csatornán keresztül bekapcsolódó testvéreket is. Örülök, hogy velük együtt imádkozhatunk innen, Bátaszékről. Csendesedjünk el, bánjuk meg most bűneinket. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor, sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk. Istenünk,
Te megváltottál és gyermekeiddé fogadtál bennünket. Tekints jóságosan szeretett fiaidra és leányaidra, és vezess el minket Krisztusban hívőket az igazi szabadságra és a mennyei dicsőségbe. Ami Urunk Jézus Krisztus a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Izajás próféta könyvéből. Mondjátok a csüggedt szívűeknek, bátorság, ne féljetek. Íme eljön Istenetek, eljön, hogy bosszút álljon és megfizessen. Maga Isten jön el, hogy szabadulást hozzon nektek. Akkor megnyílik a vakok szeme, és a süketek füle hallani fog. Ugrándozik majd a sánta, mint a szarvas, és a némák nyelve örvendezve újjong. Mert vizek fakadnak a pusztában, és folyóvizek a sivatagban. A száraz vidék tóvá változik, a szomjas föld vizek forrásává. Ez az Isten igéje. Szent Lecke, Szent Jakab apostol leveléből. Testvéreim, ha hisztek dicsőséges Urunkban, Jézus Krisztusban, ne legyetek személyválogatók. Amikor közösségtekbe belép egy férfi pompás öltözékben, aranygyűrűvel az ujján, és belép egy szegény is elnyűt ruhában, figyelmetek a pompás öltözékű felé fordul. És így szóltok hozzá, foglalj itt kényelmesen helyet. A szegénynek meg azt mondjátok, állj oda oldalra, vagy ülj ide a zsámolyomhoz. Hát nem megkülönböztetéshez? Nem ítéltek-e szívetekben részrehajlón, helytelenül gondolkozva? Hallgassatok ide, szeretett testvéreim! Hát Isten nem azokat választotta-e ki, akik a világ szemében szegények, hogy a hitben gazdagok legyenek, és örököljék az országot, amelyet azoknak ígért, akik őt szeretik. Ez az Isten igéje.
Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Márk könyvéből. Abban az időben Jézus elhagyta Tírus vidékét, és Szidonon át a Galileai tóhoz ment a tíz város határába. Itt eléje hoztak egy dadogva beszélő süketet, és kérték, tegye rá a kezét. Jézus félrevont őt a tömegből, a fülébe dugta az ujját, majd megnyálazott ujjával megérintette a nyelvét. Föltekintett az égre, fohászkodott és így szólt, Effata, azaz nyílj meg. Azonnyomban megnyílt a füle, megoldódott a nyelve, és érthetően beszélt. Jézus megparancsolta nekik, hogy a dologról ne szóljanak senkinek, de minél jobban tiltotta, annál inkább hirdették. Szer fölött csodálkoztak és hangoztatták, csupa jót tett, a siketeket hallókká teszi, a némákat pedig beszélőkké. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvérek, ebben a tikasztó melegben valószínűleg üdítő volt hallanunk az első olvasmányban azt az ígéretet, amelyet Izajás prófétán keresztül mond az Úr, a száraz vidék tóvá változik, a szomjas föld vizek forrásává. Az eső az üdességet, az örömöt fejezi ki, nem csak ebben az olvasmányi szakaszban, hanem mindannyiunk számára, úgy gondolom. És szintén az öröm képeiről hallottunk az első olvasmányban, amikor a süketek füle hallóvá válik, ünnepelnek és örvendeznek, amikor a némák beszélni kezdenek, újonganak, örvendeznek, újonganak, mert az Úr jön, hogy szabaddá tegye őket. És ez az az örömhír, az első örömüzenete mai szentmisénknek, amelyet az első olvasmány kapcsán mi is hallhattunk. Bátorság, ne féljetek! Maga Isten jön el, hogy szabadulást hozzon. És ennek az örömnek a jelei azok, amikről az imént hallottunk. És így válik érthetővé Jézus gyógyító cselekedetének az üzenete, amikor egy süket némát meggyógyít jelképes gesztusokkal, azt mondva neki, Effata, nyílj meg, és a süket újból hall, megoldódik a nyelve, Istent kezdi el dicsőíteni. Ennek az az üzenete, hogy Isten közel van hozzánk. Isten meglátogatja népét, Isten eljön, hogy szabadítunk legyen nekünk is. Örömhír ez, hogy Isten a közelség Istene, nem hagy magunkra, szabaddá egyedül ő tud tenni bennünket. Ez az első örömhíre mai szentmisénknek. Az Úr jön, hogy felszabadítson bennünket. Az Úr jön, hogy nekünk is azt mondja, nyílj meg. Olyan különös, hogy a görög nyelvű evangéliumban az evangélista néhány szót meghagy Jézus anyanyelvén is. Így például az Effata szó arámi nyelven, Jézus anyanyelvén hangzik el. Milyen szép ezt ízlelgetni, Effata, nyílj meg! És ezáltal Jézus szabaddá teszi a megkötözött nyelvet, a beteg fület meggyógyítja. Kérdezzük meg magunktól, mi az, amit bennünk Istennek fel kellene szabadítania? Mi az, amire ki kellene mondania nekünk is az Úrnak, hogy Effata, nyílj meg! Mik azok a bűneink, mik azok a félelmeink, amelyek megkötöznek bennünket, amelyek elnémítanak bennünket, amelyek süketté tesznek bennünket. Jézus jön, hogy felszabadítson ezek alól is bennünket. Nagyon szép a gesztus, hogy Jézus ezt a csodáját teszi. Megérinti a süket ember fülét és a nyelvét. Megérinti. Az érintés Istene ő, aki közel jön, megérint, és megérinthetővé válik. Jézust is meg lehet érinteni, hallani lehet őt. Tegnap
Pápa Új-Guineában a pápa a következőt mondta: ne felejtsétek el, Isten közelség, gyengétség és irgalom. Közelség, gyengétség, irgalom. És néhány évvel ezelőtt, amikor a Szent Atya Magyarországra eljött, szintén ezt hangsúlyozta a Szent István Bazilikában: ne felejtsétek el, hogy Isten közelség, gyengétség, irgalom. Jézus megérinti a gyenge embert, megérinti a bűnös embert, megérinti, hogy meggyógyítsa, hogy felemelje. Bennünket is megérint. Megérint, hogy megerősítsen, megérint, hogy meggyógyítson. A keresztelés szertartásában van egy olyan lehetséges gesztus, amit alkalmazhatunk, hogy nem csak a homlokát rajzoljuk meg keresztjelével a keresztelendőnek, hanem az ajkát is, a szemét is, a fülét is, a kezét is. Hogy ezáltal Jézus megnyissa az ajkát az illetőnek, hogy hirdetni tudja Isten szavát. Megnyissa a fülét, hogy meghallja az Úr szavát. Megnyissa a szemét, hogy rádöbbenjen arra, hogy az Úr velünk van. És megáldja a kezét, hogy Jézus szeretetét tudja vinni mindenki felé. És ez a második örömhíre Szentmisénknek. Jézus közel jön hozzám, hogy bennünket is megérintsen. Bennünket is megvigasztaljon. Tegyük oda neki a szívünket, adjuk oda neki önmagunkat, hogy érintésével megvigasztaljon, és küldetést adjon nekünk, hogy mi is hirdessük az ő szeretetét. És itt jön a harmadik üzenet. A meggyógyított süketnéma ember elkezdi hirdetni társaival együtt. Jézus csupa jót tett, a süketeket hallókká teszi, a némákat pedig beszélőkké. A meggyógyított ember, aki megtapasztalja Isten gyengétségét, hirdetőjé válik Jézus szeretetének. És a Zsoltárban is így énekeltünk: áldjad lelkem az Urat, dicsőítsed az Istent. Tanuljuk meg mi is észrevenni, hogy Isten sok dolgot tett az életünkben, sok nagy dolgot tett az életünkben és általunk is. Törekedjünk dicsőíteni ezért az Urat, mert az Isten dicsőítésében erő van. Aki tud hálát adni, aki tudja dicsőíteni az Istent, annak a szíve megfiatalodik. Nemrég ünnepeltük az olimpiát, drukkoltunk nemzetünknek, és nagyon szép eredményeket értek el. De volt egy olimpia, amit az 1950-es évek elején a Helsinki olimpiával párhuzamosan valahol Szibériában tartottak, a Gulág szigeteken. Placid atya olimpiája. Társaival együtt azon versenyeztek, hogy egy nap ki tud minél több dolgot észrevenni és megköszönni Istennek. És arra döbbentek rá a Gulág szigeteki olimpikonok, hogyha a háladásra koncentrálnak, ha megtanulnak minden apró dolognak örülni és azt megünnepelni, akkor könnyebb túlélniük a borzalmakat. És Placid atya mesélte annak idén nekünk Pannonhalmán, hogy az a rabtársa győzött, aki este miután visszaértek a hosszú fárasztó nap után, 17 dolgot tudott felsorolni sorrendben, amiért hálás volt. És azt mondta nekünk Placid atya: amíg Helsinkiben az olimpiát ünnepelték, amelyen magyar sportolóink olyan sok érmet szereztek, a Gulág szigeteken is egy sajátos olimpiát élték, a háladás, az Isten dicsőítés olimpiáját. Törekedjünk tehát mi is észrevenni, hogy nem csak az van, ami nem sikerült, nem csak az van, amiért panaszkodni lehet, hanem igenis fontos hálát adni, ünnepelni, Istent dicsőíteni. Összefoglalva, a mai vasárnapunk örömhíre, hogy Isten jön, hogy bennünket is szabaddá tegyen, közel jön hozzánk, csak ő tud felszabadítani bennünket. Jézus szavát gyakran ismételgessük az ő anyanyelvén is: Effata, nyisd meg Uram a szívemet, old meg Uram a nyelvemet, old meg Uram az engem megkötöző rabláncokat. Ünnepeljük azt, hogy Jézus bennünket is megérint, gyengéd szeretettel, és arra hív, hogy legyünk gyengédek, szelídek egymás felé, és törekedjünk mi is hálát adni, Isten dicsőíteni, hogy a meggyógyított süketnéma,
s ahogy a Gulág szigeteki olimpikonok is tanítanak bennünket. Tartsunk egy kis csendet, s ebben a csendben töprengjünk el azon, miért tudok hálát adni, miért tudom dicsőíteni az Istent, törekedjem ezt tenni, és megtapasztalom, öröm és béke lesz a szívemben, és körülöttem is. Amen. Most együtt fölállva valljuk meg keresztény hitünket. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, felment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten ubján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem a katolikus Anya Szent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, test feltámadását és az örök életet. Amen. Forduljunk testvéreim jóságos Istenünkhöz bizalommal kéréseinkkel. Add, Urunk, hogy Szent Atyánk, Ferenc pápa és az egyház pásztorai korszerű és meggyőző szóval hirdessék Szent igédet. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy minden ember füle megnyíljék az evangélium készséges hallgatására. Kérünk téged, hallgass meg. Áld meg Ferenc pápánkat, pápa Új-Guineai apostoli útja során, add, hogy amit hirdet, a reményt és az örömöt, a szeretetet, befogadják hallgatói, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Áld meg a családokat, az iskolát kezdő fiatalokat, pedagógusokat, áld meg idős, szenvedő, beteg testvéreinket is, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy a teremtett világban új lenyomatodat vegyük észre, óvjuk és védjük közös otthonunkat, a földet, meghalva az élővilág sóhaját, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Adj békét a világnak, adj örök nyugodalmat az elhunytaknak, hallgass meg, Urunk. Add, hogy ezeken a napokon, a bornapokon találkozni tudjunk egymással, családok családokkal, barátok barátokkal, és a szeretet és a testvériség szálait tudjuk szőni egymás között, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Engedd, Urunk Istenünk, hogy mindig hittel hallgassuk tanításodat, és hangos szóval hirdessük jó téteményeidet, Krisztus, ami Urunk által.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Istenünk, őszinte odaadás és békesség szerzője, add, hogy ezzel az áldozati adománnyal méltóképpen tiszteljük fölségedet, és a szent áldozatban való részesedés forrassza egyéb szívünket, Krisztus, ami Urunk által. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket! Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek, mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, mert te alkottál mindent, amiből a világ épül, az idők járásának te szabtál törvényt, a te képmásodra formáltad az embert, sőt, hatalmába adtad mindazt, amit a világban ámulva látunk, hogy helyettesedként uralkodjék minden műveden, és nagy tetteidért szüntelen magasztaljon téged, Krisztus, ami Urunk által. És ezért mi is dicsőítünk minden angyallal együtt, vidám lélekkel éneklünk, és hálás szívvel zengjük. Valóban, szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve,
felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, László püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, elhunyt bátaszékiekről, a környező települések elhunyt lakóiról, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk minnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a Szent Apostolokkal, Péterrel és Múrral, Szent Erzsébettel és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön, örökké. Üdvözítünk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, és szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítünknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Feltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait, békesség nektek. Ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, te legyőzted a bűnt és a halált. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön, örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Mindazokat az időseket, akik nehezebben közlekednek,
miután az oltárhoz jött testvéreket megáldoztattam, oda megyek a helyükhöz, megáldoztatom őket. Thank you.
könyörögjünk. Istenünk, Te igéddel élteted és szentségednek mennyei kenyerével táplálod híveidet. Add, hogy szeretett fiadnak ezek az ajándékai erősítsenek minket, és így életének mindig részeseivé legyünk, aki veled él és uralkodik mindörökkön, örökké. Amen. Örülök annak, hogy tegnap este a Mária kápolnában tudtunk imádkozni, és hálás vagyok mindazoknak, akik a Mária kápolna takarításában, a te szentmise előkészítésében segítkeztek. Köszönöm szépen! Szintén hálás vagyok azon lelkes csoportnak, akik lehetővé tették azt és megtették, hogy az oltár fölötti kerek üvegablak, amely már több hete megsérült és félő volt, hogy leesik, szépen aprólékos, áldozatos munkával leemelték, biztonságos helyre téve, és reméljük, hogy amint tudjuk, fel tudjuk újítani, és ismét visszakerül a helyére. Ezek az üvegablakok, amiket itt tekintünk, több üvegablak felújításra szorul, erre szeretnénk majd anyagi forrás is találni. Ha valakik tudnak jótékonykodó testvéreket, akik erre tudnának anyagi forrást biztosítani, hálás szívvel köszönjük. Minden esetre köszönöm annak a lelkes csoportnak, akik megmentették így ezt a szép kerekablakot. Mondhatnánk úgy is humorosan, hogy a galambászat sikerült, a galambot, ami a szent lelket jelképezi az üvegablakon, szépen sikerült leemelni, biztonságos helyre tenni. Köszönöm minden segítőnek. Szeretném hirdetni, hogy holnap után, kedden este 6 órakor lesz szentmisénk itt legközelebb a templomunkban. Szerdán 9:30-kor lesz Simondi József gyászmiséje Mórágyon, és 11 órakor lesz az ő temetése Mórágyon. Imádkozzunk Józsefért és szeretteiért. Szintén aznap, tehát szerdán délután 5 órától szentségimádást tartunk szentgyónási lehetőséggel templomunkban, majd este 6 órakor a Szent Mónika közösség szándékára ajánljuk fel a szentmisét. Csütörtökön reggel 7 órakor csendes misét tartunk, és Mária neve napján különösen is imádkozunk minden Máriáért, édesanyáért. Pénteken este 17:30-kor Bátán a Szentvér Bazilikában lesz szentségimádás szentgyónási lehetőséggel, 6 órakor pedig szentmise. Jövő szombaton kivételesen nem lesz szentmise Bátaszéken, mivel jövő szombaton, vagyis szeptember 14-én lesz a bátai gyalogos zarándoklat, melyre szeretettel hívom a bátaszékieket és a környező települések lakóit, és a Tolnatáj Televízió nézőit is. Szombaton gyalogos zarándok csoport 9:40-kor indul a bátaszéki templom előttről. Egy másik csoport Vémindről, harmadik csoport pedig Mohácsról. Biciklivel is vannak zarándokok, akik biciklivel fognak menni, nekik is örülünk. Tehát a gyalogos zarándok csoport a bátaszéki templom elől szombaton 9:40-kor indul. Az imádságok már délben elkezdődnek a templomban Bátán, és a szentmise délután 3 órakor lesz. Előtte lesz egy kiállítás megnyitó a templomban, az Ars Sacra Szent Művészet programsorozat jegyében. Az ünnepi szentmise pedig a szabadtéri oltárnál lesz Bátán, melyet a pápa nagykövete, nuncius atya fog tartani. Ez óriási dolog, ha belegondolunk, hogy a pápa követe eljön ide. Amikor ősszel erre járt, nagyon meghatotta őt a bátai kegyhe, és azt mondta a püspök atyának, szeretnék ide visszajönni, szeretnék több időt itt eltölteni, ezért jön ő el, és ezt a szentmisét ő fogja ünnepelni. Kérem, minél többen vegyünk részt ezen a szép ünnepi szentmisén, imádkozzunk együtt. Szombaton, tehát 3 órakor szentmisében, a szabadtéri oltárnál Bátán. Jövő vasárnap pedig a szokásos időpontokban és helyszíneken lesznek a szentmiséink délelőtt, délután pedig Mőcsényben, délután 4 órakor lesz szentmise. Ha tudunk olyan idősről, betegről, aki már régóta nem tudott eljönni szentmisére, és szeretné, hogy meglátogasson,
Kérem, jelezzék, akár odahaza, akár kórházban van. Fontos, hogy gondoskodjunk időseinkről, lelkileg megerősítsük őket. Tegnap előtt nagyon szép volt az egyház történeti művészeti kiállítás megnyitása itt a bátaszéki iskola melletti szépen felújított régi épületben. Bízom benne, hogy minél többen meg tudják majd nézni. Nagyon szép kiállítás. Az elmúlt évszázadok, évtizedek kegytárgyai láthatók benne, őseink emléke, története. Érdemes megcsodálni. Többek között az a szobor is látható, az a Mária szobor, amelyet a sváb testvéreink, mikor ide jöttek, hoztak magukkal még Schwarzwaldból. Ez is az ő hitüknek, reményüknek a jele. Hétköznap is látogatható ez a múzeum az iskola mellett, a kulcs a könyvtárban van. Nagyon örültem annak, hogy az ünnepi megnyitó után Sümegi József diákonus testvérünk bátaszék díszpolgári címet elnyerte. Olyan jó volt hallani, hogy ő mennyi mindent tett és tesz bátaszékért. Legyünk büszkék rá. És ugyanígy nagyon örültem annak, hogy több testvérünket kitüntették, elismerték életművüket, szolgálatukat településünkért. Nekik szívből gratulálok, örülök és köszönöm szolgálatukat. Nekik is, és végül Máriáknak is köszöntésünk szóljon. Ma Mária születésnapján szeretettel köszöntöm Máriákat, Marikát, Marika nénit, és mindazokat, akik ünneplik névnapjukat. Köszöntsük őket, minden Máriát, névnaposunkat az énekünkkel, és a díjazottakat, akik tegnap előtt szép elismerésben részesültek. A névnaposainkat, Máriákat, és jó volt együtt megünnepelni, hogy az Úr jön, hogy szabaddá tegyen bennünket, megérint bennünket, és merjük, tudjuk dicsőíteni az Urat, imádkozva egymásért. Tegnap előtt az idősek otthonában miséztem, nánéninek is átadtam üdvözletünket, ő is szeretettel köszönti a bátaszéki közösséget. Áldott vasárnapot kívánok mindenkinek, a Tolnatáj Televízió nézőinek is. Isten áldjon mindenkit! Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, járjatok békében! Szent Mihály arkangyal, védelmez minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen légy oltalmunk. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, kik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyére. Szűz Mária béke királynője és Szent József, könyörögjetek érte.